Mit lép Izrael az iráni támadás után? Köszöntök minden kedves hallgatót, ez itt a Világnézet, és én Szabó József vagyok. Telefonon kérdezem Tomolya János terrorizmus szakértőt. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Lehet tudni, hogy Irán és Izrael között a háttérben eddig is volt konfliktus. Mennyivel súlyosbítja most a helyzetet az, hogy közvetlenül támadta meg Irán Izraelt? Hát nagy mértékben súlyosbítja a helyzetet, hiszen Irán feladta azt az évtizedes hagyományát, hogy proxy erőkön keresztül zaklassa, támadja Izraelt, és hát gyakorlatilag ez már több mint 30 éves hagyomány volt, hogy valamilyen terrorista csoporton keresztül támadja Irán Izraelt. Ebből az árnyékból Irán most kilépett, és szemtől szembe volt hajlandó támadást intézni a zsidó állam ellen. Nem is akármilyen támadást, hanem egy nagyon nagy számban kilőtt repülőeszközök, fegyverek azok, amikkel támadta Irán a zsidó államot. És ez a támadás maga, ez mit mutat meg? Miért volt Iránnak érdemes most kilépnie ebből az árnyékból? Hát az történt, ugye tudjuk azt, hogy április 1-én volt egy nagyon provokatív izraeli támadás Damaszkuszban, gyakorlatilag mégiscsak egy konzulátus, tehát egy diplomáciavédett épületben semlegesítették, ölték meg az iráni forradalmi gárdának több magasrangú vezetőt, és a köztük az Al-Quds vezetőjét is. Az Al-Qudsról ugye tudjuk azt, hogy maga a Quds az annyit jelent, a Jeruzsálem, de ők a legnagyobb bajkeverői a forradalmi gárdának. Ha azt nézzük, akkor ő magán a iráni államon belül forradalmi gárd, aki gyakorlatilag beépült most már az Irán gazdaságába és a politikai rendszerébe, onnan egy megkerülhetetlen erővé nőttek ki magát már, és ennek az elit része azok, akik hajlandók a legvadabb emberöléseket, merényleteket, aszimmetrikus hadviselési formákat végrehajtani, ez az Al-Quds. Tehát egy nagyon piros zászlóval megjelölt személy volt, akit Izrael semlegesített. Egyébként az Al-Qudsot 2007-ben már az Egyesült Államok is terrorista szervezetnek nyilvánította, de egy diplomáciai területen hajtották végre a csapást, és hát gyakorlatilag nagy számban végeztek vezetőkkel, és ezt Irán úgy gondolta, hogy presztízsveszteség nélkül nem nyelheti le. Tehát először megpróbálkoztak egy nagyon alacsonyabb szintű támadással, hiszen a bevezető, az egész nagy támadásnak a bevezetőjeként Hezbollah rakétákat lőtt ki Észak-Izraelre, a Golán-fennsíkra, a palesztin iszlám dzsihád néhány rakétát lőtt ki szintén izraeli területekre, a hutik drónokat lőttek ki a mozgásban levő amerikai flotta egységre, de hát ezek gyakorlatilag semmilyen érdemi eredményt nem hoztak. Ugyanakkor megkomponálta közben Irán ezt a 3 hullámban végrehajtott támadását. Ez nagyon hasonlít arra a támadási formációra, amit az oroszok alkalmaznak egyébként Ukrajnában az ukrán erők ellen, hogy nagy számban indítanak drónokat, és ezzel leterhelik, túlterhelik a légvédelmi rendszert, és azután jönnek az igazi csapásmérő eszközök, Cirkáló rakéták, illetve balisztikus rakéták. Ebben az esetben hát többfajta értékelése is lehet ennek. Ugye hát statisztikailag 331 eszközt lőttek ki, amerikai és izraeli adatok szerint is, iráni, illetve a proxy erők Izrael irányába, és ebből 7 az, ami érdemi találatot tudott elérni Izrael területén, és hát a statisztika 99%-os védettség. Ez így nagyon szépen hangzik, de ugyanakkor ne felejtsünk el több olyan dolgot is, ami hát ehhez az eredményhez hozzájárult. Egyrészt Izrael nem önmaga harcolt ez a nagy mennyiségű repülőeszköz ellen, hanem ebben partnerei voltak az Egyesült Államok, aki saját adatok szerint legalább 70 drónt lőttek le, partnerek voltak a britek, ők is több találatról számolnak be, és hát a Jordán légierő és légvédelem is tizedelte a felette átrepülő repülőeszközöket,
és a franciák is mondják, hogy hát bizony ők is leszedtek néhány a hutik által kilőtt drónt, tehát azért látszik, hogy nem egyedül harcolt Izrael jelenleg Irán ellen, és ha csak arra fókuszálunk, hogy a mintegy 110 kilőtt balisztikus rakétából 7 azért elérte Izraelt, akkor azért annyira nem lehet boldog Izrael, hiszen a világ legjobb, állítólagosan legjobb légvédelmi rendszerében rendelkezik. Több rétegű rendszer, ugye tudjuk az Iron Dome-ot, a David Slinget és az Arrow rendszert, amelyek hát azt a biztonságérzetet adhatták Izraelnek, hogy ezen nem lehet áttörni, át lehetett törni, és ha feltesszük magunknak azt a kérdést, ebből a 7 rakétából, amit a Nevatan bázist eltalálják az irániak, akár nukleáris töltet is lehetett volna, akkor bizony nagyobb katasztrofális helyzet alakult volna ki Izraelben, mint ahogy alakulhatott volna is ki, hogyha szerintem egyedül kell ezt az egész védelmi hadműveletet megvívniuk. Tehát a kép azért persze statisztikailag szép, de azért látjuk kell azt is, hogy nem egyedül harcolt Izrael, és hát nem biztos egyébként egy másik alkalommal, ha erre sor kerül, hajlandók ugyanezek a partnerek ebben a védelmi akcióban, műveletben részt venni. Irán azt mondja, hogy ez egy megtorló hadművelet volt. Vajon tényleg ez volt, vagy inkább arról lehet szó, hogy megpróbálták fel, vagy igazából felmérték azt, hogy Izrael hogyan védekezik, vagy az izraeli szövetségesei hogyan tudnak védekezni? Én azt mondanám, hogy valójában mind a kettőről szó lehet, hiszen a Nevatim légibázis, az F-35-ösök légibázisa, és innen szállt fel az a csapásmérő géppár, aki aztán kilőtte Damaszkuszban a már említett iráni tábornokokat, tehát ennek van egy szimbolikája is, hogy ugyanarra a bázisra tudtak csapást mérni az irániak, plusz hát említsük meg azért azt is, hogy az izraeli kormánygép, mondjuk az Air Force Number vannak megfelelő izraeli repülő is ezen a bázison székel, ott onnan indul, tehát van ennek egy szimbolikája is, hogy ugyanazt a légibázist el tudták érni. Másrészt nyilván van egy presztízs értéke az egésznek, hiszen Irán nem úgy játszik ezenben a közel-keleti térségben, hogy megfelelő diplomáciai megoldásokat keresen, mindenképpen igyekszik erőt mutatni, hogy ővele nem lehet megtenni azt, hogy külföldi területen, egy diplomáciai területen megsemmisítik az elit erőjének a jelentős vezetélyét. Amellett nyilvánvaló, hogy többször próbálkoztak már a hutikon keresztül tesztelni a nyugati légvédelmi rendszereket is, hiszen az amerikaiak a légvédelmi rendszer és az izraeli légvédelmi rendszer nagy mértékben hasonlít egymásra, közösen fejlesztenek, közös projektjeik is vannak. Érdemes megemlíteni, hogy ez a David Sling nevű rendszerük, hogy ez a Patriotnak egy izraeli erősen továbbfejlesztett változata. Egyébként nagyon szemléletes dolog az, hogy a régi Patriotokat is gyorsan elővették az izraeliek, hogy azért igyekezzenek védekezni ez a nagy mennyiségű repülőeszköz ellen. Tehát azt mondanám, hogy mind a két dologról szó van, egyrészt teszteljük, Izraelt meg tudjuk előni, és hát van egy üzenetértéke is, hogy igen, meg tudtunk titeket csapni. És mennyire terhelte meg ez a két hadsereget? Most arra gondolok, hogy Irán sok rakétáját meg drónját felhasználta, vagy igazából ez csak egy kis százalék, és ha akarná, akkor egy új ilyen támadást tudna indítani? Hát ha akarná, már a másik percben is meg tudta volna ismételni, rengeteg rakétát és drón gyártottak. Ezek természetesen nem a legszofisztikáltabb eszközök, inkább a mennyiségről van szó, de az utóbbi évtizedekben Irán hatalmas pénzeket fordított arra, hogy a rakétáit és a drónjait fejlessze. Ezekkel jelentős mértékben megnövekedtek mind pontosság, mind pedig hatótávolság tekintetében. Ha már a pénzügyi részét nézzük, volt, aki hajlandó volt ennek utána számolni. Úgy tűnik, hogy a védekező fél részéről legalább $1 milliárd került a védekezés, hiszen az elfogó rakéták ára és a kilőtt, mondjuk az ilyen primitív drónokat is számítjuk, mint a Shahid 136-os, azok nagy mértékben eltérnek egymástól. Tudjuk azt, hogy nagyon drágák az Iron Drone-nak és a rakétái, tehát a maga védekezés a sokkal-sokkal többbe került
Izraelnek, mint mondjuk Iránnak a maga támadás levezénylése, illetve hát, hogyha pénzügyi részét nézzük. Úgy tűnik, hogy az Egyesült Államok jelentős mértékben tudja pótolni, és akarja is pótolni a légvédelmi felhasznált légvédelmi rakétáit Izraelnek, tehát védelem nélkül nem hagyja az USA a zsidó államot, ugyanakkor kijelentették egyértelmű, hogy egy válaszcsapásban, egy Irán elleni válaszcsapásban már nem hajlandók részt venni. És mi lehet Izraelnek ez a válaszcsapása? Egyáltalán szükségszerű, hogy legyen válaszcsapás? Ez a válaszcsapást, ugye tegnap volt a hadi háborús kabinetnek az ülése, mindenki azt várta, hogy valamit majd mondanak a kabinetülés végén, hát nem mondtak semmit. Tehát ez azt jelenti, hogy egy vita van az izraeli kormányon belül, legyen-e válaszcsapás, hagyják el nélkül, és fogadják meg a nyugatiak gyakorlatilag egyhangú tanácsát, hogy itt legyen vége, nem szabad tovább fejleszteni, eszkalálni a helyzetet, vagy Netanyahu féle nagyon szélsőséges véleményeket is magába foglaló kormányzati rész, ugye tudjuk azt, hogy Netanyahu szélsőségesekkel alkotott koalíciót, és azok hát nagyon időnként akár rasszista véleményt is hajlandók megfogalmazni. Tehát, hogy melyik felé billen el a mérleg, hogy lesz-e egy realitása az izraeli kormánynak, vagy tovább megy a saját önfejű megoldások felé, mert hát egyébként, ha belegondolunk, valójában nem volt igazándiból nagy hozama ennek, ha megsemmisítették az Al-Qudsnak a vezetőjét, hiszen holnap kineveznek egy másikat, és akkor megy tovább ugyanúgy a szekér. Én magam egyébként nem hiszek abban, hogy a terrorista szervezeteknek a lefejezése érdemi hasznot hoz. Néha rendkívül esetekben igen, de mondjuk így az eseteknek ez egy pici százaléka, amikor ez a problémát okoz a szervezet működésében, sőt, néha visszafelé sül a dolog, hiszen még radikálisabb, ismeretlenebb személy kerül vezető pozícióba. Tehát úgy tűnik, hogy billeg a mérleg, és hát egyőrizve nem tudja, mit tegyen. Egy biztos, hogy az Egyesült Államok nélkül megtámadni Iránt elég önfejű és elég vakmedő lépés lenne, és hát tegyük hozzá, hogy ezt már a nyugati világ nem valószínű, hogy tolerálná, tehát itt ez egy olyan piros vonal, amit Netanyahu, ha komolyan politizál, akkor ezt neki már nem szabad átlépni. És mennyiben változtatja meg, ugye itt említette, hogy nem feltétlenül jó, hogyha a terrorizmus egy terrorista csoportnak a fejétől szabadulnak csak meg. Ugye a Hamasszal kapcsolatos háborúban pont ezt látjuk, hogy próbálják gyökerestül megszüntetni a terrorszervezetet. Mennyiben változtatja meg most ez a támadás a Hamasz elleni háborút? Per pillanat azt tudjuk, hogy ugye Irán fizikailag nem tudja támogatni Hamasz, csak erkölcsileg, és hát ugye látjuk, hogy a palesztinok azért hát tapsikoltak örömükben, hogy finoman fogalmazzak, hogy Irán csapást miért Izraelre, a fő ellenségre, de a Hamasz elleni háborút nem tudni miért, de úgy tűnik, hogy inkább másodlagosként kezdi kezelni az izraeli kormány, hiszen jelenleg 2 dandár van bent Gázába, az nagyjából olyan 6000 katonát jelent, még mondjuk decemberben 90 000 katona harcolt Gázában, és hát egyébként meg figyelembe kell venni, hogy maga a gázai katonai művelet, hát finoman fogalmazva sincs befejezve, hiszen a terroristák számát, hogyha az izraeli adatokat vesszük, kb. 60%-ban semmisítették meg a Hamaszt. Azt is tudjuk, hogy gyakorlatilag fizikailag megsemmisíteni azt az igazándiból egy ilyen Mission Impossible nem lehet megvalósítani, nem lehet őket kiválogatni a civilek közül. És tegyük azt is hozzá, ezek nyilván palesztinatok, hogy most már több mint 30 000 halott van Gázában. Aki valaki ilyet elveszítette, az holnaptól nagyon hajlandó mind a Hamas felé, mind más felé terelődni, mind érzelmileg, mind esetleg belépni a Hamas harcosok közé. Tehát ez egy befejezetlen háború Gázában, és ez a félig sikerült művelete Izraelnek, hogy valójában oda csaptak, de egy nagyon nagy rizikót vállaltak ezzel.
nem segítette a gázai műveletet, és hát azt is tudjuk, Amerika jelentős nyomás alá helyezte Izraelt, hogy tessék most már magukat visszafogni és beengedni a humanitárius segítséget Gázába, és hát valószínűleg ezzel van összefüggésben, hogy kivonultak nagy erőkkel Gázával, és csak egy kisebb létszámot tartanak fent, és hát egyébként meg fogják nyitni Gáza északi részén levő belépő kapukat, belépő rendszert Gázába, ami enyhíteni fogja a humanitárius válságot Gázába. Egy kicsit távolabb lépve az eseményektől, hogyan reagált rá a közel-kelet magára a támadásra? Felbolygatta ott a meglévő országokat? Vagy lehetett rá számítani? Ha arra gondolunk, hogy iráni támadás Izrael ellen, akkor azt kell mondani, hogy Irán 72 órával a támadás végrehajtásától a környező országokat tájékoztatta erről. Ez nyilván azt sugallja, hogy nem akarta Irán azt, hogy a szomszédjaival, környező országokkal, esetleg Törökországgal is valamilyen katonai konfliktusba kerüljön, hanem bejelentette, hogy igen, támadni fogjuk, ezeket az eszközöket el fogjuk indítani, de ezek nem egyetlen arab ország ellen sem irányulnak, hanem Izrael ellen. Amire nem számíthatott, az, hogy a jordániai légierő és légvédelem milyen aktívan fog részt venni az feje fölött átrepülő drónok megsemmisítésében, cirkál rakéták megsemmisítésében. Egyébként Irán nagy mértékben elszigetelődött a közel-keleten, hiszen a szíriai Báb kormány vagy az iraki kormányon kívül, illetve hát a proxikon kívül nincs senki olyan érdemi politikai erő, aki őt elfogadná és támogatná. Ez egyrészt vallási ok miatt, másrészt az a terrorizmus export, amit ők művelnek közel-keleten, és az agresszív politika, amit Irán művel, ez elszigetelt őket. Tehát az arab országok azt sem akarják egyébként, hogy palesztin kérdés megoldatlan maradjon, de hát nyilván, hogyha az irániak proxiai csapásokat kapnak, azoknak hát igazándiból ők örülnek. És legjobban ennek Szaúd-Arábia, hiszen ők háborúba is álltak a hutikkal, és hát a hutik most a nyugatiakkal állnak szemben, és hát ez nyilván tetszik Szaúd-Arábiának, aki egyébként egy ősi riválisa Iránnak. Egyébként ez azt jelenti, hogyha adja Isten, hogy ne legyen ilyen, de hogyha tényleg egy közvetlen konfliktus, egy háború kialakul Irán és Izrael között, akkor a többi állam nagy valószínűsége nem fog beállni a háborúba? Nekem úgy tűnik, hogy maximum csendes társként Jordánia valószínűleg azért volt jobban érdekelt, hiszen az ő feje fölött repülnek a fegyverek, ugye ez a Shahid nevű kamikáze drón is, hát 50 kg robbanóanyagot visz azért magával, és az nem biztos, ugye, hogy nem a Jordánia fővárosa esik le, tehát ők ezért vették fel a harcot a fejük fölött átrepülő fegyverekkel. Valószínű, hogy igazándiból a közel-keleti arab ország most kivárnak, hogy mi lesz az egésznek a vége. Úgy tűnik, hogy amit egyébként Izrael próbál sugallni, hogy van egy koalíció Irán ellen, ez azért eléggé propagandisztikus hatású. Egy ad-hoc katonai együttműködésről beszélhetünk, hiszen ez volt. Most felvették a harcot a nyugati államok, és hát Jordánia is az iráni támadás ellen, de nem valószínű, hogy ez egy politikai egyezmény lenne. Izrael, és hát főleg Izrael nem tud létrehozni ilyen politikai rendszert a közel-keleten, míg az Egyesült Államok sem tudott ilyet létrehozni. Egyetlen alkalom volt, amikor ez úgy valóban működött, az iszlám állam elleni Egyesült Államokkal vezetett politikai katonai szövetségben 85 ország vett részt. Izrael próbálja sugallni, hogy a Hamász és a Hezbollah az gyakorlatilag ugyanaz, mint az iszlám állam, de hát eddig ez nem sikerült, és hát az arab országok egy politikai katonai koalícióban a Hamas ellen, illetve a Hezbollah ellen nem valószínűleg részt vennének. Jó is, hogy említette ezt a katonai, illetve politikai koalíciót, mert azért már röppeltek fel hírek, hogy lehet, hogy az egész iráni támadás arra lesz jó, hogy Izraelnek sikerül
maga mellé gyűjteni Irán ellenes országokat, de akkor ez azért el van túlozva, ha jól értem. Hát ezt ők sugározzák a világ felé, hogy mi létrehoztunk egy koalíciót, hát ez messze nem igaz. Tehát valószínűleg az én olvasatom gyakorlatilag annyi történt, hogy hajlandók voltak Izraelt most megsegíteni, egyébként egészen durva dolog jöhetett volna ki belőle, hogyha most nincs amerikai támogatás, nincs brit támogatás, nincs jordániai, akkor azért sokkal súlyosabb csapás kapott volna a zsidó állam. Nem sikerül ez Izraelnek, próbálkozik mindenféle propagandikus eszközzel, hogy tessék, Irán a fő bajkeverő a Közel-Keleten, de azért ne felejtsük el, hogy az arab államok nagyobbik része mindenképpen azt szeretné, hogy a palesztin probléma megoldódjon, és amíg ez a probléma az asztalon van, addig nem hajlandók tovább menni Izrael való elismerés vagy gazdasági kapcsolatok kiépítése tekintetében. Ugye érdemi példa erre Szaúd-Arábia, aki már ott tartott, hogy na, akkor jóval elismeri a zsidó államot, és akkor jött október 7-e, amivel az egész, hát igencsak elnapolódott. Egy kicsit még térjünk ki Amerika szerepére ebben a hadműveletben, hiszen ha jól tudom, akkor Irán Amerikának is szólt, hogy meg fogja támadni rakétákkal, illetve drónokkal Izraelt. Ennek azért van jelentősége, mert jelezni akarta Irán, hogy nem akar nagyobb háborút, csak egy megtorló hadműveletet, vagy emögött más is állhat? Hát emögött körülbelül az áll, hogy Irán jelezte, igen, támadni fogunk, bár amennyire én tudom, ez a török nagykövetségen keresztül jutott el az amerikaiakhoz, de Irán azért vigyázott arra, hogy ne lépjen túlságosan nagyot. Tehát ha nézzük a kilőtt eszközök számát, ettől sokkal többet tudott volna indítani, és akkor nyilván nagyobb problémát is okozott volna Izraelnek, hiszen láttuk azt felvételeken, hogy maga Jeruzsálem felett, a Knesset felett és a szent helyek felett, a nyugati fal, a Szikla mecset felett is zajlott egy légi csata az Iron Dome rakéták és a bejövő balisztikus rakéták között, tehát azért nagyon-nagyon pengélen játszott így is Izrael, bár mondom, statisztikailag azt lehet mondani, hogy jól jöttek ki belőle, de hát ez egy nagyon erős segítséggel történt. Az Egyesült Államok úgy tűnik, hogy nem tudja már azt az elrettentő szerepet játszani, mint amit egyébként korábban játszott mondjuk 15-20 évvel ezelőtt, hiszen az Irak elleni háború jelentősen megtépázta a politikai színpadon játszott szerepét. Az arab államok úgy tekintettek rá, mint egy hódítóra, és hát ma is valójában azt szeretnék, ha ők most már saját maguk is el tudnák dönteni a sorsukat. Persze rászorulnak még mindig Amerika pénzére, katonai segítségére, és a gazdasági együttműködésre is, de Amerika már nem tudja ugyanazt a szerepet játszani. Mások meg még nem tudják átvenni az USA szerepét. Kína próbálkozik erősen, ő hozta létre a szaudi-iráni diplomáciai helyzet helyreállításáról szóló egyezményt, de Kína még messze nem tudja betölteni a békítető, a békét hozó állam, nagyhatalom szerepét. Utolsó kérdésem pedig arra vonatkozna, hogy mi lehet az a pont, amikor mindkét fél arcvesztés nélkül ki tudna jönni ebből a konfliktusból, vagy legalábbis a legminimálisabb arcvesztéssel. Szóval, hogyha például most Izrael erre nem reagál, az nem lesz Iránnak felhívására, hogy bármikor megcsinálhatja ezt? Hát az a baj, hogy két olyan politikai szereplőről beszélünk, akik nem feltétlenül a racionalitás talaján állnak, vonatkozik ez most már Netanyahu is egy ideje. Ugye Irán meg feltétlenül ide tartozott elejétől fogva. Az iráni részről az, hogy megünneplik a támadást, és hát annak az ő szempontjukból való győzelemnek az értékét ízlelgetik, és Teherán utcáit nyilván kormányzati szervek által, a forradalmi által szervezett tüntetéseken messze menően úgy érzik, hogy visszacsaptak, és hát arab újságok arról írnak, hogy megsemmisítették a Nevatim légibázist, ami ugye messze nem igaz, de
ők azt gondolják a maguk részéről, itt befejeződött. Ugyanakkor van egy közel-keleti mentalitás, fogalmazunk így, ami abban jelentkezik itt meg, hogy kiütött utoljára. Ha visszaemlékszünk a Camp Davidi találkozókra is, ott is nagyon fontos volt, hogy ki megy be utoljára a tárgyalóterembe. Tehát ez egy ilyen mentalitásbeli kérdés is, hogy igen, én lőttem utoljára, tehát akkor én vagyok az, én ütöttem utoljára, én vagyok az, aki végül is kimondhatja azt, hogy győztünk az összecsapásban. Izraelnek olyan Netanyahu szempontjából van olyan gondolata, hogy ez még egy nem egy befejezett meccs, tehát ő még valószínűleg szeretne valamit visszaütni, de hát az, hogy valami hasonlót tegyen, mint volt a december 1-i megsemmisítés Damaszkuszban, az már nem valószínű, lehet, hogy egy kisebb valamit gondolkoznak, amire majd egyébként megint jöhet egy iráni válasz. Tehát ezt kellene felfognia most már az izraeli kormánynak, hogy meg kell szakítani az erőszak és a bosszú ciklusát, és valahol egyszer meg kell állni. Tehát mindenki ezt tanácsolja az izraeli kormánynak, hogy ne menjen tovább, hogy mennyire fogja ezt Netanyahu meghallgatni, hát azt majd a jövő eldönti. Nekem az jutott eszembe, hogy mondta, hogy mégiscsak az van, hogy Izrael már nagyon régóta él a terrornak az árnyékába, abba, hogy azért Irán már elég régóta fenyegeti őket, hogy számomra logikusnak tűnik az, hogy úgy gondolják, hogy ez nem holnap fog abba maradni. Mit tehet Izrael azért, hogy Irán ne tudja őket többet például támadni? Nagyon jó kérdés, ugyanis az nem feltétlenül Izraelen múlik. Tehát a iráni jelenlegi politikai vezetés az halálos ellensége az Izraelnek, egyszerűen célul tűzték ki Izrael fizikai megsemmisítését, és azok a terrorista szervezetek, akik körbevették Izraelt, és hát azért tegyük hozzá a iráni forradalmi gárda jelen van Irakban, Szíriában, tehát valójában egy bekerítő hadművelet folyik Izrael ellen most már jó régen. Nem valószínű, hogy Izraelnek az a mostani célja, hogy egy lángba borítsa a közel-keletet, hiszen Amerika nem támogatná ebben, nyugati világ sem támogatná ebben. Tehát lehet, hogy arra gondolnak, jó, majd később akkor erre még visszatérünk. Izraelnek az volna az elsődleges érdeke, és hát tegyük hozzá az egész nyugati világnak is, ha egy másfajta politikai vezetés lenne Iránban, de hát ennek a valószínűsége egyelőre csekély, hiszen láthattuk, hogy nem régen voltak választások Iránban, az ellenzékek részt se vettek a választásokon, tehát ebből viszont az következett, hogy még tovább radikálózott amúgy is vallási irányítás alatt levő parlamentben levő képviselőknek az aránya még tovább nőtt. Tehát van egy belső feszültség Iránban, de hogy ez mikor ér el oda, hogy Iránban politikai változás legyen, azt egyre nehéz megmondani. Nem valószínű, hogy ez 1-2 éven belül megtörténne. Nyilván Izraelnek az volna jó, ha volna egy olyan Irán, mint a Sak idejében, akkor együtt tudott működni, üzletelni tudott, olajat vettek, technológiát adtak el, de hát a mai realitás az egészen más, és hát tegyük hozzá azt is, hogy Irán mögött ott van Oroszország, aki nagy mértékben lekötötte magát azzal, hogy iráni fegyvereket vesz, és hát fejlett harcrepülőjéket próbál eladni Iránnak, illetve hát az oroszok ellenőrzik a bizonyos szempontban az iráni nukleáris programot is, illetve hát korábban az ő segítségükkel is hoztak létre nukleáris létesítményeket, és hát Kína, aki szintén nagy mértékben vásárolja az iráni olajat, tehát üzletel Iránnal, neki az az érdeke, hogy ez az üzleti mechanizmus továbbra is fennmaradjon. Egy kormányváltással Iránban már nem biztos, hogy hasonló módon tudná üzleti érdekeit érvényesíteni. Tehát úgy tűnik, hogy Izraelnek nincsen igazándiból jó opciója, rossz és rosszabb között tud választani. Egyelőre, amit meg tudna valójában tenni, lezárni a háborút és visszatérni a realitás talajára, tehát a két állami megoldást elfogadni, és segíteni a
palesztin hatóságot abba, hogy átvegye az irányítást Gáza felett. Még akkor is, hogyha ez azt jelenteni, hogy esetleg csak áttételesen tudja Izrael a saját garanciáit, védelmi garanciáit érvényesíteni. Tomoly Jánosnak köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Nagyon szívesen, további szép napot!